Megvagyár. Gyere Tamás. Gyerünk Zoli. Ne menjen ennyire a segged. Azaz, de csináljad kézzel is. Csinálja, kézzel áll, gyerünk. Ugye magasod a jobb kézzel. Maradj hason. Zolika, kézzel nem dolgozol semmit. Gyerünk, mozgass meg. Nem lesz baj. Gyerünk. Hajrá, hajrá. Gyerünk. Azaz. Tamtam. Igen! Gyerünk, menjél. Szomnál azért. Úgy van. Gyerünk, törjön le. Fogjad le. Nyomj le lefele. Gyerünk. Zolika, keljél föl. Állásba csináljad. Állásba dolgozzál. Gyerünk. Egyenesebben. Húzzad. Keljél föl. Zolika, legyen fogás. Léptess rá, bokázzál, de kézzel is. Gyerünk. Dolgozzál kézzel. Meglegyen a fogás. Egyenesebben. Zoli, egyenes hátra. Azaz. Jó volt. Maradjál hason. Maradj hason. Gyerünk. Dolgozzál. Gyerünk. Igen. De a csípőd nem megy be neki. Menjél rá. Nem volt bent a csípő, Zoltán. Zolika, bemész szombra, akkor csípőd miért marad le? Gyerünk, Zoli. Ne fogjon fel hátat. Egyenesebben álljál már. Hadd. De ott... Gyerünk. Kézzel húzzad. Gyerünk, Zoli. Azaz, ezt csinálod. Csinálj, húzzad. Gyerünk már, húzzad már. Húzzad. Máté, tovább menni.